Mély a varázslat, mely a tündéri tanyát őrzi, a leanderek suttogása hozza el az időtlen békét, és a természet ezen kis zugában minden állatnak megvan a saját maga helye. Nekem azt mondták, hogy legyek önmagam, de nem tudtam, hogy én egy láma vagyok, vagy egy teve. Már megint ezek a favicceid. Jobb lett volna, ha nem is szólaltál volna meg. Ti hallottátok a leanderek suttogását ma reggel? Olyan furcsákat mondtak. Én nem hiszem el. Állítólag vannak a világon állatok, akik nem családban élnek. Úgy látszik, a főnök tojik rá. Én is hallottam. Valami olyasmiről beszélnek, hogy kinn a városban vannak mellhelyek, ahol család nélküli állatok, kutyák tömkelege van. Próbáljunk meg nekik segíteni. Járjunk utána. Te hallottad, Rommel, mit beszélnek az állatok? Azt mondják, hogy család nélküli kutyák léteznek. Én ezt nem hiszem. Tudod, hogy állandóan pletykálnak, annyi mindent mondanak, és semmi sem igaz belőle. Hogy lenne már igaz az is? De igaz. Tanya népe, kerekedjetek fel, és tudjatok meg mindent ezekről a menhelyekről, és a család nélküli állatokról. Küldetés? Új küldetés? Mi? Egy új küldetés? Egy új küldetés, már is indulok. Közlegény! Hová sietsz üres pocakkal? Igaz, kérek én is. Néha úgy érzem, mintha szűk lenne. Nekem ez az orr. Egy kis társaság és nagyobb ház biztosan jól jönne, mert én vagyok remekelek, mestermunkát remekelek. Amúgy megvágod? Ha az öreg kecske, nagyanyám, sárgára lenne festve, ő lenne a villamos. Dárika, nézzél már rám, hát bármit teszek, te nem figyelsz rám. Hagyjál már, Amanda, hagyjál már, légy szíves. Na de Dári, ezt teszed a szívemmel, szerelmem. Nem hagy nyugodni, amit hallottam. Nem hagy nyugodni, Rommel, nem hagyhatod rá. Talán tényleg élnek kutyák család nélkül. Igen, gyermekeim. A hír igaz. Élnek. Sajnos én is hallottam, a leanderek suttogták. Talán küldjük el a macskákat, hogy nézzenek utána. Én is rossz sorban éltem, de már ez mind megváltozott. Volt egy gyermekem, de már nincs. Nem tudok róla semmit. Istent kérem, hogy egyszer újra láthassam. Mi vagyunk a Tanya tojás brigádja. Úgy döntöttem, tyúkok, toljatok sok tojást, és adjuk oda a macskáknak. Meg aki mér, kér belőle. A küldetésükhöz legyen erejük, hiszen a tojásban van sok BDC és sok más vitamin. És küldjük szerteszét a szélrózsa minden irányába őket, hogy derítsék ki, hogy igaz-e a hír. Dick, már megint a tojás! Nekem nem kell, a hideg kiráz! A családommal én is megteszek mindent szervezek, hallgatok, lebonyolítok, és ez a kis udvar, a Lámalend, a mi családunk otthona, lakhelye, innen nagyon sok mindent látunk és hallunk. A malacok csak alszanak, szép álmokat élnek át. Arról álmodnak, hogy segítenek, és cselekedetük eljutatja őket a világhír felé. Amúgy meg a bőrük nem ér 2 forintot. A kecske bent ül az ollban, gondolkodik, hogy mit építsen, hiszen egy valóságsóhoz normális kéró kell. Építsen deszkapalotát, ahol megmutatni saját magunk, nem lehet olyan nagy gáz. Ilyen a kis Tanya élete.